Üdvözöllek, kedves nézőim, az Erdélyi Krónikás YouTube csatornám stúdiójából. Íme itt van. Itt készülnek a videók, amiket láthattok hétről hétre, napról napra a csatornámon, és amelyik főleg Erdély történelmével, jelenével foglalkozik. De nem csak. Mindig is elvállak a csatornámra, és szeretném, hogyha nektek is tetszik, akkor figyeljétek továbbra is ezt a csatornát. Köszönöm szépen, hogy támogassátok a munkámat. Sziasztok! Kezdjünk! A mai részben az erdélyi fejedelemség hanyatlásáról és bukásáról lesz szó. Második Rákóczi György fejedelemségének tragikus végéről. A lengyelországi hadjáratról és annak a következményeiről. A fejedelem Havasalföld és Moldva fejedelemségeinek belső életébe beavatkozott. Eltávolította a neki nem tetsző moldvai fejedelmet, helyébe saját emberét ültetve. Majd később a havasalföldi fejedelmet megsegítette a fellázzadt zsoldosi leverésében. Ez még nem zavarta a portát, de amikor Rákóczi követén keresztül tudatta a törökökkel, hogy Lengyelországba szeretne hadjáratot indítani, akkor a követ ezt a figyelmeztető feleletet kapta a törököktől. Idézem. Urad üljön veszteg, ne mozogjon, mert megárt. Idézet befejezve. Ebben benne volt a fenyegetés, hogy tegyen le a lengyelországi beavatkozásról. Második Rákóczi György viszont már előzőleg szövetséget kötött a svéd királlyal és a kozákokkal, mert családja részére szerette volna Rákóczi a lengyel koronát. A török tiltás ellenére 1657 elején az erdélyi sereg Kemény János vezetésével elindult Lengyelországba, és a kezdeti sikerek után egyesültek a svéd sereggel. A szorongatott lengyelek támogatására a Habsburgok is segítségül siettek, míg a svédeknek vissza kellett vonulniuk, mert a dánok hátba támadták őket, és a kozákok is cserben hagyták az erdélyeket. A visszavonuló erdélyi sereget a szultán által küldött tatárok foglyul ejtették, s rabságba, Krímbe hurcolták. Odahaza az erdélyiek kétségbeesett erőfeszítéseket tettek, hogy a foglyokért követelt váltságdíjat összegyűjtsék. Az országgyűlésen több száz panaszos nő, anya és feleség jelent meg, hogy családtagjaik kiszabadításához támogatást nyerjenek. Adót is vetettek ki ebből a célból, de még így is csak a foglyok egy részét sikerült kiszabadítani. A fejedelem elzálkozott az elől, hogy saját vagyonából adjon a foglyok kiszabadítására, bár az ő alattvalói voltak, s az ő szolgálatában estek fogságba. Mivel a törököknek elegük volt Rákócziból, megparancsolják az erdélyieknek, hogy tegyenek helyette más fejedelmet. A megválasztott fejedelem Rédei Ferenc. Rövidesen lemondott a visszatérő Rákóczi javára, és ezért a török-tatár bosszú hadjárat nem késlekedett. A törökök és a keletről támadó tatárok egy sor várost feldúltak. Gyulafehérvárt ekkor pusztultak el a fejedelmi sírok például, Nagykendet, Tordát, Kolozsvárt,
és elfoglalták Jenő várát is. Rákóczi a törökök elől Várad felé vonult vissza. Az erdélyiek Barcsay Ákost, a törökök jelöltjét választották meg fejedelemnek. A hadjáratot vezető nagyvezír óriási hadisarcot vett ki a kivérzett országra, és az éves portai adót 40 000 aranyra emeli. A törökök visszavonulása után Rákóczi ismét visszatért, és harmadszorra is elfoglalta a fejedelmi trónt. Újabb török bosszúhadjárat és ismételt pusztítások következnek. Majd a budai pasa seregével Kolozsvár közelében, Szászfenesnél döntő vereséget mért Rákóczi csapataira, aki maga is halálos sebet kapott, és napokon belül meghalt. Mindez 1660 nyarán történt. Az egyéb veszteségek mellett ekkor a törökök elfoglalták az igen fontos és megerősített Nagyváradot, amely Erdély nyugati kapuja volt. Területileg ez volt a legnagyobb veszteség, amelyet egyetlen hadjárattal az erdélyi fejedelemséget a török hódítás miatt érte. Barcsay fejedelemsége nem tartott sokáig, mert Kemény János, Rákóczi fővezére, a császáriek és az erdélyi rendek többségének támogatásával fejedelmé választják. 1661. január 1-én. Barcsay lemond a fejedelemségről, de kemény emberei mégis orvul megölik őt. A török portát ez nagyon felháborítja. Kemény fejedelemsége, mert német barátnak tudják. A fejedelem támogatást kér a császáriaktól, akik elküldik Montecuccoli tábornokot, és a fejedelem és a császáriak serege együttesen elfoglalja Kolozsvárt. Innen viszont a császári csapatok visszavonultak, és Kemény magára maradt a török által az erdélyiekre kényszerített fejedelem Apafi Mihály és az őt támogatott török tatár hadak ellenében. A két fejedelem közötti döntő csatára 1662. januárjában került sor Segesvár mellett, Nagyszöllősnél, ahol Kemény holtan maradt a csatatéren, és Apafi Mihály, az utolsó erdélyi fejedelem megkezdhette minden elődjénél hosszabb uralkodását, ami 1661-től 1690-ig tartott. Apafi Mihály, az új fejedelem igen nehéz körülmények között kezdte uralkodását. Az országa megcsonkult a török foglalások miatt. Rengeteg ember veszett oda a török tatárpusztítások nyomán, amit, ahogy a történelemből is tudjuk, román munkaerővel pótoltak a Kárpátokon túlról. Valamint sok erdélyit rabszíjra fűzve hurcoltak el. A fejedelmek és ellenfejedelmek közötti csatározások is veszteséggel jártak. Második Rákóczi György vezette szerencsétlen lengyelországi hadjáratát, és az Apafi uralkodása közötti néhány év közel 200 000 fős emberveszteséget jelentett Erdély számára. Ez volt a fejedelemség lakosságának majdnem 1/4. És ezt valahogy pótolni kellett, amint említettem az előbb is, főleg románokkal pótolták a Kárpátokon túlról, Moldva, meg Havasalföld. Emellett sok város és falu is elpusztult. Tönkrement, leszegényedett vagy teljesen leégett. Igyekezett a fejedelem eleget tenni a törököktől jövő
parancsoknak, de soha nem sietett a portai utasítások azonnali teljesítésével. Ha a törökök számon kérték ezt tőle, akkor tüstént ajándékokkal megnyugtatta a portai tisztségviselőket. A fejedelmet sokan csupán egy bábunak tartották, amiatt is, hogy erélyes felesége Bornemisza Anna és befolyásos kancellária Teleki Mihály uralkodtak volna Apafi nevében. De ez csak részben volt igaz, hogy a könyveket és a tudományokat kedvelő fejedelem gyakran inkább kedvenc könyveivel foglalkozott, nagyobb teret engedve az említetteknek. Az ő idejében gyűjtötték össze és adták ki a Compilate Constitutiones néven ismert erdélyi törvénygyűjteményt, amely az apróbaták folytatása volt. Uralkodásának előnyére vált, hogy Erdélyre hosszabb ideig tartós, békés időszak köszöntött be. Még akkor is, ha az erdélyi fejedelemség jobban ki volt szolgáltatva a portának, mint korábban, a nagyfejedelmek idején. Ez a kiszolgáltatottság abban is megnyilvánult, hogy Apafinak, mint a szultán vazallussának olykor sereggel kellett csatlakoznia a Magyarországon a császáriak ellen harcoló török hadsereghez. Ez történt 1663-ban Érsekújvár ostrománál, majd 20 évvel később Bécs ostrománál is. Erdély közben mind nehezebb helyzetbe kerül külpolitikai téren. A törökök egyre kevésbé bíznak az erdélyiekben, az erdélyiek meg nem bíznak a császáriakban, vagyis a Habsburgokban. Ezért megpróbálnak Franciaország felé tájékozódni. Ezen kívül Felvidéken és Kelet-Magyarországon kezdetét veszi a bújdosok, vagyis a kurucok mozgalma a császáriak ellen, Tököli Imre vezetésével. Tököli előbb a kurucok vezére, majd fejedelme lett 1682-ben, létrehozva saját államát Kelet-Magyarországon. A kurucokat, mint nemzeti mozgalmat segítették óvatosan az erdélyiek is. 1683-ban a nagyvezír vezette török sereg megpróbálja Bécset elfoglalni, és a hadjáratban Apafi is részt vesz. Viszont csak kisebb feladatokat bíznak az erdélyiekre a törökök. A nagyvezír seregei számára katasztrófával járó hadjárat folyamán nem csak Bécs alatt, hanem Párkánynál, Esztergomnál sorra szenvednek vereséget, és az elkövetkező másfél évtizedben a törökök elveszítették teljes magyarországi hódításaikat. Tököli kegyvesztett lett a törököknél, sőt, foglyul ejtették, hívei is elpártoltak tőle. Apafi és Erdély magára maradt a hanyatló török hatalom és a felszabadító Habsburg erők között. Idézőjelben a felszabadító. A szultán elismeri Apafi fiát, apja majdani örökösének, és a fejedelem kancellárja viszont Teleki Mihályt, a német barát irányzat mellett dönt. S titkos egyezményt kötött a németekkel 1685-ben, amit Apafi óvatosságból még az előző évben elutasított. 4. Ince pápa kezdeményezte a török ellenes Szent Ligát, aminek rövidesen Erdély is titkos tagja lett. Az erdélyiek és a császáriak közötti szerződés értelmében, amíg várat török kézen van, addig a szerződés titkos, mert félő, hogy a fejedelemséget szinte teljesen körbefogó törökök azonnal lerohannák Erdélyt. Erdély egyelőre pénzzel támogatja a török ellenes hadjáratot, és elfogadja a magyar király, Lipót császár uralmát.
Ugyanakkor Erdélyben biztosítva lesz a fejedelemválasztás szabadsága, az erdélyi korábbi törvények betartása. Tehát lényegében Erdély önállósága. 1686-ban Buda felszabadult a török uralom alól, és az erdélyiek is tapasztalhatták, hogy a császári hatalomnak egyre jobban kilettek szolgálva. Bár még nem mondták fel a török függőséget sem. A következő év őszén a császári csapatok először teleltek Erdély területén. A fejedelem és a kancellár, aki akkor Teleki Mihály volt, az erdélyi országgyűlés ellenzésével szemben megengedték, hogy az elcsigázott császári erők itt pihenhették ki a törökök elleni harcok fáradalmait. Erről állapodtak meg a Balázsfalvi szerződésben. 1688-ban az Erdélybe küldött új császári parancsnok, Karafa tábornok kikényszerítette a fogarasi nyilatkozatot, amely szerint az erdélyi rendek önként lemondanak a török szultán fennhatóságáról, és szintén, idézőjelben önként elfogadják a császári fennhatóságot. Továbbá az ország 12 jelentős várába császári katonaságot fogadnak be, és 700 000 forint éves adót fizetnek Bécsnek. Az ellenálló városok ellenállását Nagybánya-Beszterce Brassó fegyveresen megtörték a császári csapatok, és ezzel az erdélyi fejedelemség ténylegesen Habsburg uralom alá került. 1699-ben a karlócai békével a török birodalom is elismerte Erdélynek a Habsburg uralom alá kerülését. 1690 tavaszán meghalt Apafi Mihály. S kijelölt utóda, fia, második Apafi Mihály ténylegesen soha nem uralkodott, mert Lipót császár nem ismerte el fejedelmi címét. Utóbbi második Apafi Mihály császári kegyelemkenyéren halt meg, távol Erdélytől. Tehát összefoglalva, második Rákóczi György azzal, hogy a szultáni tiltás ellenére megindította az 1657-es lengyelországi hadjáratot, akarata ellenére okozója lett Erdély romlásának, pusztulásának. Jött a török-tatár dullás, fejedelmek és ellenjelöltek, 3 is Rákóczi és Apafi között, harcas egyből legyengült, és a portálnak még inkább kiszolgáltatott erdélyi fejedelemség vergődik a Habsburgok és a törökök között, míg 1688-tól a török ellenes felszabadító harcban diadalmaskodó császáriak Erdélyt is hódoltatták. Nagyváradi Incédi Pál Erdélyországban történt közönséges dolgoknak feljegyzései. Ezt írja a naplójában. Egy részlet. Idézet. 1688. április 27-én Karafa, a német császár generálissa által Fogarasból Szebenbe hivatott be az uraktól plenipotenciával deputásokat, kiknek is igen nehéz propositókat tett elejekben. A generális azt üzente, ha nem effektuálják, mindjárást reályok szállítja, mutatván a szebeni piacon levő faltörő ágyukra. Még úgy is mondotta, hogy mindjárt a fejedelmet feleségével és tanácsosaival együtt Bécsbe felküldi. A fejedelemasszony nagyon megijedvén
a generál Carafa fenyegetésén, hogy magát és férjét fogva Bécsbe küldi, nagyon megilletődött és félelmet hirtelen betegségebe esett, Ebesfalván estvéli 10 órakor világból kimúlt. Idézet bezárva. Ebesfalva a volt Apafi család birtoka volt, ma Erzsébetváros néven ismerjük, Szeben megyébe. A szerző, Incédi Pál, Nagyváradi Incédi Pál pedig a fejedelemné Bornemisza Anna rokona volt, és 1646 és 1724 között élt. Köszönöm a figyelmeteket, újabb résszel hamarosan jelentkezem. Viszontlátásra! Sziasztok!